Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újsága a szeretett személlyel, így érzelmes újhold környékén. Ő van-e érzelmes állapotban, vagy nincsen? Egyáltalán milyen állapotban van, mind gondolkodik, milyen körülményei vannak. Ahogyan szoktunk, megnézzük, hogy az eltelt időszakban hogyan változott egyáltalán az élethelyzete, illetve ugyanannak az energiája érkezik-e meg, akinek legutóbb. Ezt nézzük meg, úgyhogy bele is kezdek. És a szokásos a kérdés, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről, mi van vele? Mi van vele most? Hát pillanatnyilag úgy egy olyan hosszú távú kapcsolatban reménykedik nagyon-nagyon, amely alapvetően értékes is, és ahol ő olyan jól tud kommunikálni, jól el tudja mondani azt, ami benne van, ahol kifejezheti saját magát, ahol nem kell visszafognia az ő belső világát, hanem ő tényleg megélheti azt, ami benne van. Ez ahhoz tudom hasonlítani, hogy mint amikor az ember éveken, évtizedeken keresztül eljátsza a jó fiú szerepét, vagy a jó kislányt, és egy idő után elege lesz ebből, és elkezd ábrándozni arról, hogy ő neki végre nem kell játszani a jó fiút, jó kislányt, hanem ő saját magát adhatja. Hát valami ilyesmi az, amit ő ettől a kapcsolattól vár, amivel összefüggésben ő most itt gondolkodik, ami így most leköti az ő mindennapjait. Megnézzük, hogy mit jelent itt ez az özvegyasszony. Mi ez az özvegyasszony itt? Ez lehet egy személy, akivel kapcsolatosan neki kifejezetten vágyai vannak, és abban az esetben akkor ez a személy, ez az özvegyasszony jelölő személy idősebb, érettebb személyiség, akitől jelenleg távol van, akitől el van szakítva, ugyanakkor mégis vannak vele kapcsolatosan mindenféle vágyai, testi, lelki, szellemi vágyai vannak, és akkor vele szeretné megbeszélni, vagy vele képzeli el azt, hogy ilyen harmonikusan tudnak egymással beszélgetni, megbeszélni az élet dolgait, a közös dolgaikat, és az egyébként a világnézeti dolgaikat is, mert nagyon-nagyon fontos egy kapcsolatban, hogy a legbelsőbb gondolatainkat is meg tudjuk osztani a másik személlyel, és mint ahogy az előbb mondtam, én itt úgy látom, hogy ő egy ilyen kapcsolatban reménykedik, de nagyon, és ami ettől értékes is igazából. Ha nem erről van szó, és nem te vagy egy idősebb, akkor viszont lehet az életében, vagy lehetett korábban az életében egy olyan személy, aki nagyon nagy hatással volt rá, viszont eltávolodott tőle, pontosan emiatt a vágyak és érzelmek miatt, pontosan ezek voltak rá hatással, hogy képes eltávolodni ettől a korábban domináns személytől, mert hogy erre volt szüksége, hogy ő azt tapasztalja meg, hogy őt valójában valaki úgy szereti, ahogyan ő van, és akkor nem kell itt, mint ahogy az előbb is mondtam példaként, nem kell neki megfelelni ahhoz, hogy ő azt érezze, azt tapasztalja meg a mindennapjai során, hogy őt szeretik, és akkor itt erről van szó, hogy akkor attól eltávolodik, aki korábban ezt a másik fajta mintát adta neki.
Megnézzük még itt a házasságot, hogy még erről mit tudhatunk meg, hogy mi az a kapcsolódás. Ez egy olyan kapcsolat, ugye akár lehet a tiétek is, hiszen arról beszél, hogy ez egy ideje már megtörtént ez a találkozás, és, és ez egy ilyen állandósult. Tehát, hogy ez a találkozás, ez nem csak egy egyszerű, mert itt ez a fajta lap, az azt mutatja általában, hogy ilyen titkos kapcsolatról lehet szó, és csak ilyen alkalmi kapcsolódásról, de itt azt mutatják a következő napok, és annak az energiáját hozzák be, hogy lehet, hogy ez így indult valójában, hogy alkalmi kapcsolódás, titkos kapcsolódás, és közben pedig igencsak megszilárdult ez a kapcsolat, igencsak stabilizálódott, és ezzel kapcsolatosan vannak neki jelenleg olyan gondolatai, hogy hogy mit vár ettől a kapcsolattól, mint ahogy az előbb is mondtam, egy olyan stabil kapcsolatot, ahol ő szabadon megnyilvánulhat, szabadon elmondhatja mindazt, ami benne van, ahogy a nő érez, ahogy a nő gondolja a világot, az életet és mindent, és közben meg nem horogják le, és nem nézik ki, hanem őt meghallgatják, és még ráadásul akár szeretik is. Megnézzük akkor, hogy te vagy-e ez, vagy esetleg hogyan gondol rád, úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban. Heves vágy keríti a hatalmába, valahányszor rád gondol, és ugye ez a szenvedélynek elég nehéz neki ellentállni, pedig úgy látom, hogy küzd vele. Ugyanakkor bizonytalan abban is, hogy ez a szeretet, ez a szerelem, amit ő érez, vagy ezek az érzések, ami benne van, azok tulajdonképpen milyen érzések. Tehát ő most olyan stádiumban van, amikor próbálja meghatározni az érzései mélységét, hogy ez csak egy felszínes érzet, vagy pedig, és csak a szenvedélyen alapul, vagy pedig ez sokkal mélyebb. Megnézzük akkor, hogy mit mutat a bíró, hogy sokkal mélyebbe, vagy miről van szó itt. No, hát itt most nem arra kaptunk választ, hogy sokkal mélyebbe, hanem arra, hogy a bizonytalansága tulajdonképpen nem is arra, nem csak arra korlátozódik, hogy sokkal mélyebbek-e az érzések, hanem arra, hogy ez a valaha titkos kapcsolat hogyan alakult át egy értékes kapcsolattá, és esetleg a közös szokások, a közös élet kialakítása, az mennyire értékes lehet az ő életében, és hogy ezt ő próbálja így most elképzelni, bekategorizálni, hogy értékes, nem értékes, mi az értékes belőle, mihez kezdjen, olyan, mint hogyha ő ebben most kételkedne egy csomó mindenben, és akkor ezeket próbálja úgy magában, hát úgymond rendszerezni, vagy legalábbis, ha még nem tart a rendszerezésnél, időről időre fölbukkan benne ezek a különböző gondolatok és érzések. Itt, mint ahogy mondtam, ez most itt az érzelmes újhold, a rák újhold környékén készül a videó. Ilyenkor egy új hold hónap indul, egy új időszámítás tulajdonképpen, egy új következő fél év energiáit mutatják ilyenkor, akár érzelmi energiákat, és bizony ezek
mivel amúgy is érzelmes holdról van szó, tehát a rákban a saját jegyében lévő holdról van szó, itt valóban ilyenkor mérlegre tesszük a saját érzéseinket. Sokan, nem csak ez a személy, hanem sokan, akik akár érintettek valamilyen szinten, vagy a fokszámot tekintve, tehát hogy ahol bepontosodik ez az új hold, vagy, és akkor nem a rákban van, de mégis érintett a fokszám, vagy pedig a rákban van neki a holdja, a napja valakinek, és azoknál nagyon is erőteljes lehet ugyanez az érzelmi számotvetés, ez az érzelmileg mérjük már fel, hogy mit csinálunk. Ő ezt csinálja jelenleg, ugyanígy számot vet a saját érzelmek világával. Megnézzük még itt a hamisságot, hogy ez miért van itt. Szeretné ő tulajdonképpen azt, hogy ez a szenvedély, amit ő veled kapcsolatban gondol, tehát amikor rád gondol, ez így rögtön előjön benne, hogy ez stabilizálódjon, állandóvá váljon, mármint hogy emiatt a kettőtök kapcsolata. De egyenlőre, mint mondtam, sok más dolgot is mérlegel, és sok más dolgot is próbál átgondolni, így érzelmi téren is. Úgyhogy én azt látom, hogy egyenlőre ő ezen a téren van, ezen a területen van veled kapcsolatosan. Megnézzük akkor azt, hogy mit tudhatunk meg a veled kapcsolatos érzéseiről, bár itt eléggé az látszik, hogy vannak, nem is kicsik, de a testiek is nagyon erősek, tehát ennek már 3-szor is kijött el az utalás, úgyhogy megnézzük, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak iránta. Lehet, hogy vannak olyan anyagi jellegű körülmények, amelyek miatt nem teljes az ő boldogsága, vagy az ő érzésvilága, mint ahogy ott láttuk az előbb, ott is mérlegeli, hogy mi hogy lehet. Akár lehet ennek a hátterében ez az anyagi nehezítő körülmény, illetve az is meglátszik itt, hogy az ő érzéseiben nagy szerepet játszik az, hogy ő egy belső átalakuláson megy keresztül, ami mélyen belül történik, és hát most ez az időszak tényleg erről szól, tényleg arról szól most is így a retrográd Merkur környékén, hogy bizony magunkba kell nézni, és jó mélyen kutakodni, hogy tulajdonképpen a gondolatainkban, hogy tulajdonképpen mit is akarok én az élettől, milyen volt eddig az életem, mennyire voltam felszínes, mennyire engedtem meg magamnak azt, hogy én mélyen érezzek. És bizony nagyon sokszor találkozok olyannal, hogy nem merünk érezni, és pontosan ezért, mivel félünk az érzésektől, bármennyire is kapásból az a válasz jön, hogy én aztán nem, na ő nála biztos, aki ezt így kapásból mondja, ő biztos, hogy fél az érzésektől, mert akkor szokott ilyen gyorsan, reflexzerűen jönni a tiltakozás, amikor valamit titkolni akarunk magunk elől is. Őnála is lehetnek ilyen hasonló dolgok, mert így ott mutatják, hogy így lelki átalakuláson megy keresztül. Megnézzük akkor, hogy mit jelent ez a halál, mi ez a hatalmas változás. A hatalmas változást egy toxikus kapcsolatnak a hátrahagyása, vagy annak a vágya generálja, vagy az indukálja, vagy az adja neki az erőt,
hogy ő igyekszik egy korábbi kapcsolatától úgymond megszabadulni érzelmileg, mert itt úgy érzékelem, hogy ez őt még mindig foglyba tartja, és ez őt még mindig fogságban tartja, és ahhoz, hogy ettől ő meg tudjon szabadulni, hogy ő a vágyai szerint tudjon élni, neki őrült nagy érzelmi és gondolati változáson kell keresztül menni, és bizony ez nagyon sok sírással, fájdalommal jár, még akkor is, ha ő egy férfi. És pillanatnyilag, mivel ő ezt nem tudatosan éli meg valószínű, ezért azt hiszi, hogy valamilyen anyagi körülmények azok, amelyek őt a legjobban zavarják, pedig valójában ez az érzelmi lezárás, érzelmi átalakulás az, amivel ő foglalatoskodik. Megnézzük még az ellenséget, hogy mi az, amit itt ezzel kapcsolatban még megtudhatunk, milyen nehezítő körülmény van itt. Anyagi nehézségek lehetnek a találkozással összefüggésben, de például a veled való találkozással, illetve hogy ő magában hogyan tudja ezt így összehozni. Elképzelhető az, hogy ő azt mondja, hogy a veled való találkozást ő úgy szeretné, hogyha ő el tudna vinni ide-oda, amoda szórakozni, ha tudna neked ilyen-olyan ajándékot is vinni, az ő nézőpontja szerint. És akkor lehet, hogy te erre nem vágynál, de ő neki igen. És ha ez így van, akkor kérlek, gondold végig, hogy mi a te szeretett nyelved, és mi az ő szeretett nyelve. És ha neki ez a szeretett nyelve, hogy ő egy nagyobb ajándékot szeretné adni, akkor ezt neked érdemes úgy kezelni, hogy nem azt mondod, hogy de nekem nem kell, mert azért őt sérted. Ezért fontos, hogy ismerjük a magunk és a másik szeretett nyelvét, mert így nagyon könnyen megsértjük, hiszen most ha az ő szeretett nyelve ez az ilyen nagy ajándék, és azt mondod, de nekem nem kell, akkor ő maga úgy érzi, hogy ő maga nem kell. És ezért kell például ilyen dolgokkal foglalkozni, mert erre nem is gondolunk a kapcsolatainkban, amikor csak így egyszerűen oda vágunk azt, hogy én nekem nem az kell, meg nem így kell, erre meg kell tanítani embereket, magunkat is, meg kell tanulnunk ezt, hogyan kezeljük. Ebben is tudok segíteni, illetve akikkel így együtt építjük az életünket, akkor így mondom, például a hétvégi beszélgetős napon is, ugye szombaton volt a személyes találkozós, hát este 8-ig beszélgettünk, rengeteg mindennel, rengeteg minden került sorba, úgyhogy ilyeneket is át tudunk beszélni mindenkinél egyesével, akik itt vannak, és ez nagyon jó tud lenni. Meg hát aki nem jön el, azokkal meg amúgy egyébként online konzultációkon, amikor beszélünk, ezeket derítjük ki, hogy kinek mi a gyönge pontja, mi az, amin érdemes fejleszteni. Hát ebben tudok segíteni, ő neki sajnos nem, illetve ha hallgatja, akkor ő is tud hozzám jelentkezni. A leírásban meg a kommentben található elérhetőségen, de bárki, mert hogy itt erről van szó, hogy ő olyan dolgot akar adni, amire nem biztos, hogy te igazából vágysz. És hogy ezt hogyan mondd el neki, hogyan ne sértsd meg, hogyan tudod te ezt úgy magadban is átfordítani, hogy ezt igazából örüljél neki, ez nagyon fontos lenne őnek is, de neked is. Úgyhogy nagyon szép ez itt. Megnézzük akkor, mire lehet számítani a következő 1-2 napban, 1 hétben, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő 1-2 vagy néhány napban, 1 hétben, mire számíthat a néző? Mire számíthat a néző ettől a személytől?
Fizikailag valószínűleg távolság lesz köztetek, nem valószínű a találkozás, bár központi téma az, hogy együtt legyetek, központi téma az, hogy együtt örvendjetek, és ez megint ott van utána, ugyanúgy, mint a második kérdésnél, azt hiszem ott van az állandóság, tehát hogy ez nem csak egy ilyen egyszeri alkalom akar lenni, vagy egy ilyen hát ilyen alkalmi találkozgatósdi, hanem ez egy ilyen elkötelezett, hosszabb távúra gondolna ő, bár itt a végén ott van az ellenség, tehát vannak olyan körülmények, amelyek miatt ez egyelőre úgy tűnik nem valósítható meg, vagy legalábbis nehezített. Nézzük akkor az ellenséget. Hogy mi ez itt? Hát régi eseményeknek a újra előkerülése az, ami mondjuk megnehezíti, és ez az esemény, ez lehet bármi, ami a múltból jön elő, lehet olyan, hogy az előző vagy korábbi életszakaszaihoz tartozó személyek, azok, akik hát veszteséget, nehézséget okoznak neki, és emiatt nem tud majd rád úgy fókuszálni, ahogy azt ő tervezi, vagy ahogy szeretné. Ez túlságosan is megnehezíti az ő kívánságának a teljesülését. Na nézzük még akkor ezt. Itt akár az is lehet, hogy a szenvedélyekről beszélgetve, arról beszélgetni, az nagyon, tehát hogy milyen vágyai vannak, az arról nagyon is szeretne, viszont mégsem tud rá időt vagy sort keríteni, így a következő néhány napban, hogy el szeretné mondani, hogy ő mit akar, de valahogy olyan, mint hogyha itt is az egyéb tényezőkbe beleszólnának, lehet akár a munka is, ami megakadályozhatja, hogy ő erről igazából beszéljen, és igazából elmondja, hogy mi van, hogy mit szeretne veled, hogyan szeretné. És megnézzük még itt az örvendezést, hogy hogyan szeretné ezt valójában. Bárhogyan szeretné őt valami olyan akadályozza meg, amihez köze van annak, hogy annak a valaki személynek a múltjából. Ugye itt is a múltbeli dolgok jönnek elő, itt is a múltbeli dolgok, és itt is középen is a múlt, hát beleszól az életébe, vagy a kettőtökébe, inkább így mondom. Szóval, hogy beleszól a következő néhány napos időszakban mindenképpen, a múlt közbeszól, a múlt megint oda nyúl, és ilyenkor azt tudom javasolni mindenkinek, aki ilyenben érintett, hogy türelem. És ennek oka van, célja van, mind ahogy az előbb is láttuk, ő éppen egy nagy átalakuláson megy keresztül. Neki fontos, hogy néhány dolgot megértsen és lezárjon. A mostani időszak kifejezetten erről szól, és ebben az esetben nem csak neki, hanem neked is, nekem is, mindannyiunknak most az a lényeg, hogy tudjunk magunkat levinni mélybe, tudjunk a mély érzéseinkkel, azokkal az érzésekhez kapcsolódni, amihez egyébként nem szoktunk, és amik hát nem annyira kellemesek. Ezzel eltölthetjük azt az időt, ameddig esetleg várunk erre a személyre, és akkor már mindjárt nem azzal töltjük, hogy sopánkodunk, meg sírdogálunk, hanem a saját jobb létünkről gondoskodunk. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy megnézitek ezeket a videókat. Ma is megnézitek ezt a videót, remélhetőleg sokakat érint, mert egyébként egy nagyon-nagyon szép
jellemről beszélnek ezek az energiák, tehát ez a szeretett személy egy nagyon jól készül egy következő kapcsolatra. Tehát nem csak úgy beleugrik fejest, hanem ő készül rá, olyan, mint aki nem akarja már ugyanúgy hibázni, ahogyan régen, és most ő ezen az átalakuláson megy keresztül, és emiatt mondom azt, hogy nagyon szép ennek a személynek így a jelleme, ha ezt csinálja, úgyhogy köszönöm a lájkot, a kommentet, mindenkinek azt az interakciót, amit jónak lát. Ha nem vagy még feliratkozva, akkor kérlek, iratkozzál fel, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!